megállj, császár Ferenc József, ér még pál fordulás téged, villog Kossuth fényes kardja, őrt áll a magyar angyala, égyen a magyar szabadság, égyen a haza. Mint Rákóczi Bus magyarjai Rodostóban, a Márvány tengerpartján, úgy vagyunk mi itt, Kisded újságíró had, pár hét óta Torinóban, távol a hazától, az örökhot akarta Monsenis alján. Bár kevesen voltunk, az egész országot képviseltük, és egy nemzet érzelemvilágát mozgattuk távirataimkkal. Az a nagy ember sokat szenvedett, de vele szenvedtünk mi is, kik szívünk vérével írtuk meg azokat a szomorú híreket a magyar hazának. Turinnak, ennek a szép piemonti fővárosnak egyszer utcája a Via dei Mille, de büszke a neve, és Garibaldi dicsősége fűződik hozzá, akinek a szobra ott áll az utca torkolatában, a Po folyó partján. Ennek a történeti nevezetességű utcának 22. számú házában lakott Kossuth Lajos. Régi, ódon ház, valami nápolyi grófnak a tulajdona, de most örök emlékű a magyar nemzet előtt, mert falai közt múlt ki Kossuth Lajos. A kétemeletes ház tágas téren nyílik, hol a lombos fák közül szobrok kandikálnak elő, a levegőjét magasra szökkenő szökőkutak teszik frissé, kellemessé. A ház erkélyéről jobbra látni lehet a Supergát, az olasz király pompás temetkező helyét, balra a hóalfödött alpeseket. Kossuth, aki szenvedélyesen szerette a természetet, nem csoda, hogy Turinban lakott, hol a természetnek oly sokféle szépségében gyönyörködhetett. De talán öregkorán kívül éppen ez a természetimádás volt halálának oka. Turin éghajlata éppen nem olaszos. Az alpesekről mindig metsző szél fújdogál végig a piemonti síkságon. Kossuthot is ez hűtötte meg, így kapott influenzát, melynek utóbaja volt a tüdőgyulladás, mely halálát okozta. Lakása közel volt a Póhoz, honnan mindig erősen hideg levegő áradt szobájába, ami betegségére káros hatású volt. Hasztalan volt nővérének, Rutkainénak önfeláldozó ápolása, hasztalan orvosainak, Borzoló és Kárli tanároknak, házi orvosának, dr. Basso Arnónak páratlanul odaadó fáradása, a betegen nem segíthettek. Kossuth sokat, nagyon sokat szenvedett. Nem feledem el soha azt a jelenetet, mikor halála előtt 4 nappal Rutkainé bevezetett a beteg szobájába. Egy ablakos, utcára nyíló kisded szobában széles vaságyon feküdt Kossuth Lajos. Az ágy jobb felén álló idősebbik fia, Kossuth Ferenc, és szembe vele Kossuth hű szolgája, Giorgio. Gyöngéden forgatták ágyában a beteget, aki roppantúl türelmetlen és izgatott volt. Amint beléptem az ajtón, megdöbbenve állottam meg a küszöbnél. Kossuth csak nem ülő helyzetben feküdt ágyán, 3 magas párna volt a feje alatt. Az egykor hatalmas ember ott vergődött ágyán. Kezeit idegesen mozgatta. Hófehér szakállával és hajával szinte ellentétben volt láztól piros arca. Szemei, az egykor bűvös varázsú szemek nyitva voltak, de hiányzott belőlük a lélek tükre. Ajkai, amelyekről egykor egy nemzetet felrázó fényes szózatok hangzottak, ezt revegték fájdalmasan. Jaj, jaj!
Több szót már nem tudott mondani. Az utolsó öntudatos szó, amit kiejtett, az volt, amelyet ifjúk fiának, Lajos Tivadarnak mondott, megérkezése napján, március 16-án. Fiam, rosszul vagyok. Ettől fogva nem volt érthető szava. Ha világos percei voltak is, nem beszélt. Elég volt azonban az a kínos jajszó, hogy szívembe nyilaljon, és zokogva hagyjam el a nagy ember szobáját. Rutkainé, ez az áldott szívű asszony, velem együtt zokogott. Kossuth mozdulataiban még ekkor is annyi erő tükröződött, hogy nem csoda, ha egyesek bíztak felgyógyulásában, noha Bódzoló tanár, a híres belgyógyász, már ekkor letett minden reményről. Napról napra négyszer mentünk a házhoz hallani a bulletineket, melyeket a három orvos nevében Kossuth Ferenc ír, a hálás fiú, aki atya ágya mellett töltött éjt, napot, úgy, hogy végre a szakadatlan virasztás következtében szemgyulladást kapott. Éjjelente szívszorongva mentünk a Kossuth-ház elé, lesve az első emeleten azt a sötét ablakot, amely mögött a nemzet nagyfia vitte a látóságát, s a dolgozószoba teüveges lámpáját, mely enyhe fény szórt az utcára, ahol mi álltunk, az éj csöndjében, remegve és imádkozva a nagybeteg életéért. Így ment ez rémségesen hosszú napokon át, amelyeknek izgalmaiba szinte belebetegedtünk. Március 20-án bekövetkezett a gyászos vég. A magyar nemzetnek egy gyásznapja, borongos idővel köszöntött be Turinba. Hideg szél sivított végig a turini nyílegyenes utcákon és az égen sötét felhők kergetőztek. Van sejtelemmel mentünk föl a Kossuthék lakására. Kossuth Ferenc megindultan, könnyes szemmel jelentette, hogy nincs többé semmi remény, s az orvosok szerint a katasztrofa már csak órák kérdése. Ettől fogva nem távoztunk többé a házból. Ott vártuk az értesítéseket, amelyek mind vigasztalanabbak voltak. Óráról órára a távirodótján repítettük a hírt Magyarország felé, míg végre este 11-kor elküldtük az utolsó üzenetet, mely gyászba borította a nemzetet. A sors kegye vagy szeszélye ki tudná azt most eldönteni, tanuljává tett annak a historiai mozzanatnak, midőn Kossuth utolsót lehelt. Reszket a toll a kezemben most is, ha arra a pillanatra gondolok. 5 perccel volt 11 óra előtt, mikor a szomszédszobában várakozó hírlapíróknak Aulik titkár jelentette. Meghalt. Nem tudom, hogyan és miként a másik pillanatban ott voltam Kossuth ágyánál, melyet zokogva álltak körül a család tagjai. Kossuth Ferenc, Kossuth Lajos Tivadar, az Ambrozovics család tagjai, az orvosok, Helfi Ignác, Károlyi Gábor gróf, Ötvös Károly országok képviselő, Benyovszky gróf és neje, Figyelmesi ezredes, a hű barát, és Giorgio, a hűséges szolga. Azt hitték, meghalt, mert lélegzete megszűnt, pedig még arcán ott volt az életpírja. Az orvos kivette fejjel a párnát, és ekkor lehelte az utolsó. Az orvos gyöngéden lesimítá a fennakadt szempillákat, Károlyi gróf feligazította leesett állát. Vége volt. Kossuth búcsúzója. Hány éve már annak? 1850. február 16-án történt. A sumlai török laktanyában összegyűlt magyar menekültekhez akkor tartotta Kossuth Lajos azon emlékezetes búcsúbeszédét, melyet a Magyar Emigráció Keleten című emlékiratban is olvashatni.
idézett. Érzem, hogy pályám végéhez közelgetek, s rám a Rákóczi és Tökös sorsa vár. De ti, még ifjú nemzedék, meglátandjátok az elnyomott haza és szabadság újra feltámadását. Hűsak eszetekbe akkor, s ne hagyjátok poraimat idegen földben enyészni el. Isten veletek! Kevesen lehetnek még életben azok közül, akik ezeket a megrendítő szavakat hallották. Az ifi nemzedék jóformán eltűnt azóta, de a nagy száműzőt mégis megérte az akkor elnyomott haza és szabadság újra feltámadását. És ő Sumlától Kiutahiáig, Kiutahiától Londonig, Londontól Amerikáig, és Amerikától Turinig, s ott a Via dei Mille 22. számú házáig mindig vezércsillaga maradt a távolból éppen úgy, mint pályája közeléből a magyar szabadságnak és hazafiságnak. Most az égitest kialudt, hanem világa még sokáig tündökölni fog a magyarok egén, hasonlóan nagy álló napokhoz, melyek elenyészésük után még századokon át láthatók, és megtartják fényüket az ég boltozatán. Én hallottam búcsúszavait 44 évvel ezelőtt. Legyen hálás a hazaföldje, a nagy halott és hitvese poraírján. Írta Bodola Lajos.